Sziasztok, itt vagyunk egy átlagos péntek este, Kazinczy utca, Király utca sarka, és a mai videóban a Kazinczy utcán fogunk szétnézni. Annak az apropójából, hogy most szerdán a közgyűlésen lett leszavazva az a terv, hogy sétáló utcává legyen alakítva. És itt látható is, hogy a gyalogos forgalom itt a legnagyobb, autó alig. Viszont nagyon szűkek a járdák, hát itt igazából két ember nem fél el egymás mellett. És a Podmaniszky mozgalomnak volt ez a javaslata a közgyűlésen, témaként ott is volt, hogy legyen sétáló utca, és ezt egyébként több szervezet is támogatja, járdagyalogosok, Színes Erzsébet város, viszont az Erzsébet város polgármestere közbenjárására leszavazták. Egyébként szűk itt a hely, tehát itt igazából autóval nem is nagyon lehetne közlekedni. És most igazából a Kazinczy utca volt elsősorban szó, de a Dob utca is ugyanilyen. Ugyan itt a belvárosban. Most így végig megyek, és akkor is szétnézünk, hogy mi a helyzet így errefele. Ja, és itt ilyen építkezések vagy egyebek miatt vannak még. Nem is lehet egyszerűen közlekedni, mert itt a járda is le van zárva, és gyalogosokat föltelelik az úttestre. Itt éppen zajlik egy építkezés, le van zárva a járda. Gyalogos forgalmat meg átterelték ide az amúgy is szűk járdára, a másik oldalra. Kazinczy utca, Dob utca keletkeződés. Akkor most benézzünk a Dob utcába is. És hát látjátok, hogy itt sem nagyon van hely. És a gyalogos forgalom, aminál, tehát most, hogyha egy-két autó elmegy így 2-3 percenként, akkor már sokat mondok, gyalogosból viszont annál több. És itt főleg szórakozó helyek vannak, meg ilyen beülős helyek, ahol inkább gyalogjárnak, és tehát akkor mindig a Kazinczy utcán vagyunk. Hát az ilyen helyeken teljesen egyértelmű, hogy a sétáló utcává kell alakítani. Nagyon szűk a járda, és ugye igazából autóforgalomnak is alig van hely. Na, csak közben elkezdett esni az eső, de hát mindegy, annyira azért még nem, hogy videózás zavarja. Hát egy tájékoztatótábla. De most azért ne felejtsük el, a buli negyedben vagyunk. Azért az a 400 eurós bírság, az nem semmi. És közterületen adásul este 10 és reggel 6 között nem lehet alkoholt árulni, és elvileg inni se lehet. 400 eurós büntetés is járhat érte. Szerintem ilyeneket kéne az utca elejére felrakni, ezek a ugye Demszky bunkó modernebb változata, hogy akinek van behajtási engedélye, ugye neki lenyílik. De így lehet már egyszerűen sétáló utcával semmi. De itt a belvárosban azért a lakosság kb. 80%-a amúgy is tömegközlekedés használ, vagy mikromobilitási eszközt. Nagyon kevés autó van itt. És ez egy esős péntek esti nap, de hát látjátok, hogy a gyalogos forgalom az viszonylag nagy. Tehát itt nyáron ennek a kb. 20-szorosa legalább van. Itt van a közlekedési eszköz, ami egy sétáló utcába is bőven elfér. A Lime-osról ennek ugye mikromobilitás. És hát itt nézzétek, a parkoló autóktól alig lehet elférni egyébként is. Járda meg alig, itt ezen két ember nem fél el. És itt valaki megáll egy percre, aztán már is így feltorlódik a sor, nincs hol kikerülni. Nézzétek, a mikromobilitási pontok itt is vannak, azokkal nem is lenne gond, azok elférnek egy ilyen szűk utcába is. És ott már valósan szerintem kint vagyunk a Rákóczi úton. Az utca végén, szerintem ott ahol a buszok mennek, az már a Rákóczi. Látjátok, itt főleg ilyen beülős helyek vannak, hát elég van hely, tehát ezért kéne egy sétáló utcát kialakítani. Főleg a taxik, de egyébként mások is itt mennek, mint az őrült, és egyébként a gyalogosok nem tudnak hol menni.
És itt nagyon szűk a járda, tehát egy kicsit arrébb lészel, mondjuk valaki jön szembe, hogy elférjen. És jó esetben most például nem fog ledurálni egy taxis. Mi lehet itt, amikor tényleg jó idő van, meg nyár és turista szezon. Hát ahhoz képest itt meg egész lájtos a helyzet. És csak elmutassam, még mindig a Kazinczy utcán vagyunk. Tehát ez itt egy Kazinczy utcai helyzet. Tehát nem tudom, erre kimondaná a polgármesteren kívül, hogy itt ne legyen sétáló utca. Hát biztos, hogy nem sok esze van, aki azt mondaná, hogy itt nem kéne. És hát ennyi, ez itt meg már ugye Rákóczi út. Hát itt akkor majd a buszmegállóba fel is tudok valami szállni. Itt egyébként tavaly valamikor építettek egy zebrát, hogy ne kelljen nagyot kerülni a megállók fele. Hát ezt igénybe is fogom szerintem venni. Aztán majd valami hetes járatra itt felszállok. És akkor már a Bosnyák téren pont jött egy 80-ben idáig el tudtam jönni. És hát így helyszíni bejárás után is ugye azt tudom mondani, hogy teljesen igaza van a Podmanicki mozgalomnak, és a felvetés is teljesen valid, hogy Kazinczy utcát a sétáló utcával kell alakítani. Hát úgy is, mint azért a Podmanicki mozgalom tagja, ugye ezzel a videóval így a helyszíni bejárással igazából igazolni tudtam ezt a dolgot. Most csak egy ilyen kis rögtönzött videó volt, mindjárt jön a villamos, és akkor azzal már hazafele. Következő videóban találkozunk, ami egyébként szintén egy Podmanicki mozgalmas lesz, akkor Rákos rendezőn tartunk helyszíni bejárást. Azt, hogy abból mit lehet majd publikusba kirakni, és mit nem, az majd holnap kiderül. Találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!